Felmutató példány. A műsor a Magyar Szak- és Szépirodalmi Szerzők és Kiadók Reprográfiai Egyesülete támogatja. Bene Gergely mindenféle irodalmi díjakat bezsebelt, már pedig számtalanul fiatal, mindössze 20 éves. Egy pályázat során jelent meg első könyve is, ugyanis az Underground kiadó rögtön, ahogy megalakult, irodalmi pályázatot hirdetett. Aki nyer, annak megjelentetik egy könyvét. Így született meg a Kínos összetartozás című vékony kis kötet, melynek hőse Kincse Imre folyton lázad, de a tudatosság kellemetlenül hiányzik belőle. Így folyamatos próbálkozásai a boldogságra csak erősítik benne a vakság legfőbb tünetét, az unalmat. Bene Gergelyt először arról kérdeztem, hogy hogyan és főleg mikor kezdett írni. Én 12 éves voltam, amikor az ágyamban feküdtem, nem tudtam elaludni, és ilyen verssorok, vagy hát inkább csak rímek voltak a fejemben, és akkor azokat elkezdtem leírni, elég borzasztóak voltak természetesen, és akkor hát éveken keresztül írtam verseket, amik hát elég gyaktrák voltak, de abban jó volt, hogy legalább foglalkozzak a témával, és foglalkozzak a szavakkal, vagy a szöveggel, és aztán kezdtem rájönni, hogy inkább a próza érdekel, és azon belül is inkább a novellákkal foglalkoztam, és úgy tűnik, hogy abban voltak is eredményeim. A legelső aztán egy ilyen kerületi pályázat volt, ahol egy ilyen futurisztikus képet kellett alkotni Zuglóról. Az volt az első, ahol azt hiszem második lettem, és hát utána tulajdonképpen évente volt valami, de ezek főleg ilyen kerületi pályázatok voltak. Aztán volt még, hogy egyszer eljutottam Sárvára, a diákírók táborába, ahol ilyen pályázattal lehetett bejutni. Azon belül nem értem el eredményt, de az már jó volt, hogy bekerültem, és ott nagyon sok hozzám hasonló emberrel találkoztam. Pont most vasárnap volt egy ilyen New York Cafés, az irodalmi pályázat.hu-nak volt egy versenye, azon is most lettem második, szóval ez még elég friss. Az irodalmi jelennél is volt egy vers, ami ilyen külön díjas lett, de általában mindig vagy a második hely, vagy a külön díjat szoktam elérni. Mivel foglalkozol, amikor nem írsz? Most tanuló vagyok, egyetemre járok, pszichológiára, a Károlyi Egyetemre. Tulajdonképpen most ezt a kettőt csinálom, tehát írok és egyetemre járok. Hogyan született meg Kincse Imre, aki ugye a főhős ennek a kötetnek? Kincse Imre egy nagyon régi karakter. Eredetileg egy színdarabba készült, ami sosem készült el, de a személye azt tetszett, és akkor nagyon sok novellának ő volt a szereplője. Különböző karakterként jelent meg, de mindig volt benne valami, a Kincse Imrék között volt valami közös. Ez a Kincse Imre valójában nem hasonlít rá. Lehet, hogy csak a neve miatt tetszett meg. Az, hogy ami a könyvben volt, az a karakter, az inkább már annak a továbbgondolása, hogy az a Kincse Imre honnan jött, vagy mivel változott, talán inkább az, hogy hol kezdte, és aztán később mi lett. Talán annak a továbbgondolása volt. Mert hogy milyen figura ez a Kincse Imre? Kincse Imre el van veszve a világban. Szerintem legalábbis jól jellemzi a generációját, vagy hát a generációnkat. Persze én is tudom, hogy sok esetben lehet sötét hangulata a könyvnek, és hogy a generáció nem csak erről szól, de az biztos, hogy sokkal nehezebb értékrendet találni, és ez látszik Kincse Imrén is, hogy nem tud mibe kapaszkodni, nem igazán találja a saját értékeit. Szerintem folyamatosan jót akarna magának, de egyáltalán nem észleli a többi ember, tehát semmi szociális érzéke nincsen, semmi empátiás készsége nincsen, vagy csak kiveszed belőle, és emellett folyamatosan küzdködik, és azt érzi, hogy az, amivel próbálkozik, az nem megy, ezért tovább lép, még mélyebbre zuhan, és nem tudja megérteni azt, hogy valószínűleg a kérdéseket rakta fel rosszul, és egyáltalán nem a felszínes külső ingerek alapján kéne elindulnia az életben. Milyen a kapcsolata vagy a viszonya a nőkkel, a nőkhöz? Kincse Imre ugye viszonylag egy romantikus figura volt eredetileg, és az, amivé vált, az legalábbis annak tudja be, hogy ugye vége lett annak a fontos kapcsolatnak. Ugye Noémivel való kapcsolatának. Igen, és hát én az életben is sokszor láttam ilyen eseteket, amikor párok fiatalon, 16 évesen együtt vannak 1 évig, 2 évig, vagy akár 3 évig, és amikor annak vége lesz, és általában csúnyán lesz vége, akkor egy egészen más irányt vesz ez a romantikus felfogás, és kiábrándulnak ebből a fiúk, és amúgy a lányok is, és akkor elindulnak a Kincse Imre úton, amikor többé nem számít másnak az érzelme, csak magát próbálja kielégíteni, és csodálkozik, hogy nem megy, hogy az érzelmi kapcsolat megszűnésével nem tudja élvezni a szexet sem. Ugye ebben a könyvben nincs egyetlen egy igazán jó kapcsolat sem, és ez a szexről is elmondható, ennek mi az oka? Az alapkoncepció, ugye, ami a borítón is rajta van, az a jelenet, amikor az egész történet épül, legalábbis gondolatilag, ez a kiüresedettség, ami magán a borítón is rajta van, hogy a rácsok mögött nincsen semmi, nem is tud bejutni oda, és valószínűleg üres is az, amit el akar érni a rácson túl. Végül is a szexuális része leginkább azt mutatja, hogy úgy érzi, hogy azáltal lehetne boldog, amit ott a szexben kaphatna, és azért is romlanak folyamatosan a kapcsolatok, mert nem veszi észre, hogy egy ürességet, egy üres halmazt hajt maga előtt, vagy azt üldözi folyamatosan. Szóval miért nincsenek jó kapcsolatok? Talán azért, mert nem tudja észrevenni a másik embert abban a lényben, abban a hús
hús és csont komplexumban, ami ott van előtte, csak azt látja, hogy azon magát elégítheti ki, vagy hát még és sokszor az sem. Tehát a céltalan haragját, a mindenkire való dühét, vagy aztán már csak az ürességét folyamatosan másra akarja kiterjeszteni, és ezért van az, hogy minden kapcsolat meghal körülötte. Tehát egyértelműen felelős azért, ahova jut. Már csak azért is, mert nem mindenki akarna vele amúgy ilyen felszínes és ilyen rossz viszonyban lenni. Mi az oka annak, hogy néha egyes szám első szemében írod a könyvet, máskor pedig egyes szám harmadik szemében szólal meg? Azt hiszem, az alapgondolat az volt, legalábbis azt gondolom, hogy egy idő után nyilvánvalóvá válik, hogy ami egyes szám harmadik szemében van megírva, azt is Kincsé Imre írja. Tehát azt is ő mondja magáról, de úgy tekint magára is, mint egy külső személyre, és ennek több oka is lehet. Lehet az oka is, hogy egyszerűen valamit szégyel, és nem mer úgy ránézni, mint hogyha ez tényleg vele történne meg, és el akarja magától távolítani az egész élményt. Másrészt azt, hogy már önmagától is idegenkedik. Ebben a könyvben van egy nagyon érdekes jelenet, amikor valaki meg akarja ölni Kincsé Imrét. Milyen az ő halálhoz való viszonya? Igen, hát ez már csak úgy van, hogy többféleképpen is lehet értelmezni, meg akarják ölni ténylegesen, vagy csak ahhoz közeli állapotot akarnak elérni. De az igazság, hogy ezt sem látja át, nem látja át, hogy ez igazából számára mit jelent. Tehát valószínűleg eredetileg nem is foglalkozik a kérdéssel, és amikor közel kerül hozzá, akkor ugye azt látjuk, hogy leginkább romantikus módon fogja fel, és a maga módján akkor ér el valamiféle boldogságot. De akkor sem a halálhoz vonzódik igazán, hanem ahhoz, hogy valakihez tényleg közel került abban a pillanatban, mert akárhogy vesszük, abban a pillanatban valaki teljes erővel rákoncentrál, ami úgy tűnik, hogy nagyon régóta nem történt vele. Ugye ez egy szerelem története. Kincsé Imre, talán mondhatjuk, hogy szerelmesebb a Noémi nevű lányba. Igen, vagy hát annak a képébe, annak a lánynak a képébe. Mert ugye emellett gyűlöli, sőt, az érződik végig. Kik között jön létre ez a kínos összetartozás? Noémi eszményképe és közte is létrejön egy kínos összetartozás, mert ugye Noémi kikerül a képből, de folyamatosan visszajön a gondolata, a róla való emlékek, és ebből látszódik, hogy az a maradék, az ideális kép, az Kincsé Imrével marad, és folyamatosan kísérti. Tehát ez az elsődleges kínos összetartozás, de emellett tulajdonképpen akikkel komolyabb kapcsolatba kerül, azokkal mind kínossá válik ez a kapcsolat, és igazából folyamatosan próbál kimenekülni végül ezekből a helyzetekből. De talán a könyv címe mégsem ezért van, hanem inkább azért, mert a végére érződik az, hogy az a legkínosabb, hogy önmagához tartozik, hogy nem tud önmagától szabadulni, hiába megy el bárhova is. Engem egy kicsit lehangolt ez a könyv, ezt tudod, hogy így hat? Vagy milyen visszajelzéseket kaptál eddigre? Igen, tehát főleg ilyen visszajelzések jöttek, vagy ez is benne volt nagyjából, azt hiszem mindig. Bár olyan sok visszajelzés még nem volt, tehát még nincs teljes képem, külső képem. Hát az eredeti változatok azok még borúsabbak lettek, úgyhogy azok azért is lettek abba hagyva. Emellett tudom, hogy lehangoló lehet, de ezek szerint akkor hatással van az emberekre. Ez nem tudom, hogy jó hatás-e, valószínűleg ugye negatív hatás, de nem feltétlenül pozitív hatásúnak kell lenni egy könyvnek. Tehát azt hiszem, hogy a negatív hangulat az csak az adaléka a szövegnek, és persze az, hogy akkor ezek szerint valamennyire meg van teremtve az atmoszféra, mert hát ez természetesen ez egy negatív történet. Nem tudom, hogy ez jó-e, vagy hogy ettől még továbbra is szerethető a könyv, vagy ez nem öli meg a gondolatokat benne, talán nem. Ilyet hallottam, hogy volt, aki azért halasztotta későbbre a további olvasást, mert nagyon elszomorodott, és amúgy sem volt annyira jó kedve, és hogy pont nem ez kellett neki, aztán pedig később, amikor már jó kedve volt, akkor folytatta, de hát elvileg tetszett neki. A Kínos összetartozás című könyve kapcsán a szerzővel, Bene Gergellyel beszélgettünk. Legközelebb szerdán várjuk Önöket itt a bemutató példányban, ugyanebben az időpontban. Köszönöm figyelmüket, Gerendai Barsa Ágnest hallották. Bemutató példány. A műsor a Magyar Szak- és Szépirodalmi Szerzők és Kiadók Reprográfiai Egyesülete támogatja.